Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Itt arról van szó, hogy neked van egy lelki társad. Akkor is, ha még nem vagytok együtt, de mégis úgy érzed, hogy megvan a vonzalom kettőtök között. De van egy harmadik személy a háttérben. Mert ennek a férfinak van még egy kapcsolata, az is lehet, hogy nős, és ennél a jóslásnál megnézzük azt, hogy milyen lehetőségeitek vannak, hogyan alakulnak a dolgok. Egy hármas szerelmi kapcsolat, vagy háromszög kapcsolat. Ez egy általános jóslás, de megvan arra is a lehetőség, hogy kért tőlem ezt a jóslást, egy személyes jóslást, a díjam 4000 forint. És most megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Itt látható ez a könyv. És ez a könyv utal a nőnek a gondolataira. Lehet, hogy tanul valamit, vagy ezen a területen dolgozik, mint például iskolában, de ez a könyv jelent még valami mást is, mégpedig a zárkózottságokat és a titkokat. Ez a nő eltitkol előle valamit. Hogyan érzi magát? Itt látható ez a park. És ez a park jelenti a nyilvánosságot. Ez a hölgy fellép a nyilvánosságon, hiszen fontos számára, hogy mások megbecsüljék őt, hogy megkapja az elismerést, vagy azt is jelentheti, hogy találkozik valakivel a nyilvánosságon. Most megnézzük azt, hogy mit fog tenni. Itt látható ez a férfi, és itt nem a te szerelmedről van szó, hanem egy másik férfiről. Lehet, hogy ők megismerkedtek a nyilvánosságon, vagy ez a nő most fellép a nyilvánosságon, és az a terve, hogy valakivel összefusson, hogy valakit megismerjen, és itt a könyvnél látható az, hogy ezek a titkok. A te lelki társad. Hogy gondol ő erre a nőre? Itt látható ez a torony. Tehát fogva érzi magát ebben a kapcsolatban. A torony jelenthet hivatalos dolgokat, vagy egy bírósági ügyet is. Ebben az esetben válásról van szó. Lehet, hogy már ez a terve. Hogy érzi magát a hölgyel kapcsolatban? Itt a kasza azt jelenti, hogy elvág. Eltüntet valamit, tehát szintén a válásra utal. Mit fog tenni? Itt látható a hold, és az jelenti a vágyait, az álmait, az elképzeléseit, és majd hallgatni fog a saját érzelmeire. A hold jelentheti az anyukáját is. Lehet, hogy először majd beszélni akar az anyukájával, majd megkérdezi, mit tegyek, mi lenne a fontos döntés. És hogy gondol rád? Itt láthatóak a madarak, jelentik a könnyűséget, a vidámságot, a csevegést. Ő jól érzi magát a környezetedben, hiszen ha beszél veled, azon vidám számára. Hogy érzi magát veled szemben, itt látható a levél és a pecsét, tehát ez tuti, hogy vannak érzelmei irányodban, és a levél azt jelenti, hogy ezt ő majd közli veled. Megírja majd azt, hogy mi a terve, mit érez, kapsz egy jó üzenetet. És hogy gondolkodj el ezen a hármas kapcsolaton, itt a virágcsokor jelent valami szépet, persze a te szépségedet is, hogy legyen meg az önbizalmat, azon kívül jelent egy kellemes meglepetés, vagy egy meghívást. Van esély arra, hogy összejöjjetek,
Itt látható a medve, jelenti az élet erőt, a bátorságot, a belső erőt is, a hitet. Higgy abban, igen, itt vannak esélyek. A te érzelmeidre a fa és ez a négy levelű lóhere utal. A fa hozza a gyógyító erőt, azon kívül itt le lehet gyökerezni ebben a párkapcsolatban, de azért még légy türelmes. Itt szerencse lesz, jelentik a négy levelű lóherék. Hogy viszonyulj vele, itt látható a kutya, tehát a barátság, közel egy mindig van barátilag hozzá, ne mondd ki azt, hogy mik az elvárásaid. És a jövő itt látható, a szív jelenti a szerelmet, itt egymásra találtok, szerencse lesz. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!